egyes vélemények szerint a játékvezetőnek is nagy szerepe van abban, hogy az FC Barcelona pontokat veszítette a Rayo Vallecano otthonában. Még Cristiano Ronaldo és Alfredo Di Stefano sem kezdett úgy a Real Madridban, mint Jude Bellingham. Újabb rekordot döntött Erling Haaland a Premier League-ben. A Manchester United támadója aligha nem meglőtte az év legszebb gólját. Rekorder lett az AC Milan mindössze 15 esztendős támadója, Francesco Camarda. Üdvözlünk titeket a Tiki Taka TV-n, ahol ebben a videóban az Unibet támogatásával beszámolunk nektek a legfrissebb foci hírekről. A Bundesligában szereplő Union Berlin vasárnap a hivatalos oldalán tudatta, hogy a horvát Nenad Bjelica lett a férfi labdarúgó csapat új vezetőedzője. Az augusztus 26-a óta nyeretlen német fővárosi klub a gyenge eredmények miatt nemrég menesztett Urs Fischer helyére nevezte ki az 52 esztendős trénert, aki ezt megelőzően a török Trabzonspornál dolgozott, de előtte ült az Eszék és a Dinamo Zagreb kispadján is. Ugyanakkor játékosként korábban már Németországban is megfordult, hiszen 2001 és 2004 között a Kaiserslautern futballistája volt, vagyis a Bundesliga sem lesz ismeretlen terep a számára. Egyéb iránt a bejelentés előtt még az a hír járt a német sajtóban, hogy a jelenleg a Real Madrid utánpótlásában dolgozó Raúl González is ott van az Unión edzőjelöltjei között, ami lehet, hogy így volt, de végül Bjelica lett a befutó. Sorozatban az ötödik bajnokiát is megnyerte az El Nassr, miután a Riyadi Gárda péntek este sima 3-0-ás győzelmet érte hazai pályán az El Akdoud ellen a szaudi profiliga 14. fordulójában. Talán mondani sem kell, hogy Cristiano Ronaldo ezen a meccsen is betalált az El Nassr mezében, ráadásul kétszer is, a második találata pedig egészen zseniális a sikeredet, hiszen majd 30 méterről emelte a kifutó kapus fölött a vendégcsapat kapujába a labdát. Mindazonáltal ezzel a duplával 527-re növelte a bajnoki találatainak a számát, amivel megelőzte a vonatkozó örökranglistát eddig vezető József Bicánt. További érdekesség, hogy a 38 éves portugál klasszis 2023-ban eddig 52 meccsen lépett pályára, és ezeken nem kevesebb, mint 48 találatot szerzett, és emellett kiosztott 13 gólpasszt is. A szaudi ligát ugyanakkor továbbra is az El Hilal vezeti, amely a fordulóban 9-0-ás győzelmet aratott, és jelenleg 4 ponttal előzi meg Ronaldóékat. Látogass el partner oldalunkra a büntető.com-ra, ahol a friss foci és egyéb sportágakkal kapcsolatos hírek mellett elemzések, sportszakmai tartalmak, könnyed ismeretterjesztő cikkek, portrék, illetve a sportvilág magyar és külföldi szereplőivel készített exkluzív interjúk is várnak rád. Az oldal pontos elérhetőségét megtalálod a videó leírásában. Most pedig jöjjenek az európai topligák legfontosabb hétvégi eseményei. A francia bajnokság 13. fordulójának pénteki nyitómeccsén és egyben rangadóján a tabella első helyén álló Paris Saint-Germain 5-2-re kiütötte odahaza a harmadik helyen álló Monacót. A sorozatban a 6. bajnokiukat megnyerő párizsiak góljait 5 különböző játékos, a Benficától néhány nappal korábban végleg megvásárolt Gonzalo Ramos, a büntetőből betaláló Kylian Mbappé, a PSG-ben most először eredményes Ousmane Dembélé, a meccs legszebb találatát jegyző Vitinha, valamint a csereként beállt Randall Kolo Muani szerezték. A többi élmezőnyhöz tartozó csapat közül a Nice és a Lille is begyűjtötte a 3 pontot a fordulóban, előbbi a Toulouse, utóbbi pedig a Lyon ellen, amely továbbra is az utolsó helyen áll a Ligue 1-ben. Mindeközben hasonló mélységekbe süllyed egy másik patinás francia csapat, az Olympique Marseille is, amely azzal, hogy csak 1-1-es döntetlent játszott a Strasbourg otthonában, visszacsúszott a 12. helyre a tabellán, amit továbbra is a 30 egységgel rendelkező Paris Saint-Germain vezet, 1 ponttal megelőzve a Nice együttesét. A Bundesliga 12. fordulója pénteken az Erste FC Köln Bayern München találkozóval vette kezdetét, amely a papírformának megfelelően a vendégcsapat 1-0-ás győzelmével zárult. A bajorok 3 pontot érő találatát ki más is szerezhette volna, mint az angol középcsatár Harry Kane, aki ezzel az első játékos lett a német Bundesliga történetében, aki az első 12 fordulóban 18 alkalommal is be tudott találni. Győzött az élenálló Bayer Leverkusen is, amely mindenféle megerőltetés nélkül verte 3-0-ra idegenben a Werder Bremen csapatát. Érdekesség, hogy a gyógyszergyáriak az első 12 bajnokiukon mindig lőttek legalább 2 gólt, ami új rekordnak számít a Bundesligában. A csapatot irányító Xabi Alonso pedig az első edző lett a Bayer Leverkusen történetében, aki 8 egymást követő meccsen is győzelemre tudta vezetni az együttest a német élvonalban. Hozta a kötelezőt a Borussia Dortmund is, amely úgy verte 4-2-re a Signal Iduna Parkban a Borussia Mönchengladbachot, hogy a vendégcsapat ennek a szép Manu Kone találatnak is köszönhetően mindössze 28 percnyi játékidő alatt 2 gólos előnyre tett szert. Ezután viszont beindult a dortmundi gólhenger, és a hazaiak Marcel Sabitzer, Niklas Füllkrug, Jamie Bino Gittens, valamint Daniel Malen találatainak köszönhetően a maguk javára fordították az eredményt.
Utóbbi játékos egyébként úgy szerezte a gólját a 97. percben, hogy senki sem állt a Gladbach kapujában. Lévén az ellenfél hálóőre az egyenlítés érdekében előre ment egy szöglethez, és miután ebből megindult a dortmundiak kontrája, már esélyesen volt visszaérni a helyére. Immár 15 tétmeccs óta nyeretlen az Union Berlin, miután a fővárosiak szombaton csak egy 1-1-es döntetlenre voltak képesek odahaza az Augsburg ellen. Jó hír viszont a berlini és a magyar válogatott szurkolóinak, hogy ezen a meccsen végre visszatért a pályára Séfer András, aki a májusban elszenvedett súlyos sérülése óta először szerepelt tétmérkőzésen. A 12. forduló mérkőzései közül említést érdemel még a Wolfsburg RB Leipzig találkozó is, amelyen a legutóbbi 5 bajnokiából 4-et is elbukó hazai csapat nem kis meglepetésre 2-1-es győzelmet aratott a lipcsei együttes ellen, amely így visszacsúszott az 5. helyre a tabellán, amely továbbra is az immár 34 pontos Bayer Leverkusen vezet, 2 ponttal megelőzve a címvédő Bayern Münchent. Meglepetéssel kezdődött a Serie A 13. fordulója. A szombati nyitómeccsen ugyanis a játéknapot megelőzően még nyeretlen és az utolsó helyen álló Salernitana hátrányból fordítva 2-1-re legyőzte hazai pályán a Lációt. A hazaiak ennek az Antonio Candreva által szerzett bombagolnak is köszönhetően gyűrték le a rómaiakat, akiknek az egyetlen találatát az a Ciro Immobile jegyezte egy büntetőből, aki ezzel az első játékos lett az olasz élvonal történetében, aki elérte a 100 találatos álomhatárt az idegenben szerzett gólok tekintetében. A szintén szombaton pályára lépő két másik sztárcsapat, a Napoli és a Milán viszont egyaránt hozta a kötelezőt. Előbbi együttes az Atalantát verte idegenben 2-1-re, vagyis a nápolyiak élére nemrég kinevezett régi új vezetőedző Walter Mazzari győzelemmel mutatkozott be a kékek kispadján. A Milán pedig a Fiorentina 1-0-ás legyőzésével gyűjtötte be a 3 pontot, véget vetve ezzel a 4 bajnoki meccs óta tartó nyeretlenségi szériájának. A Milán győztes gólját a büntetőből betaláló Theo Hernández szerezte, ugyanakkor a hazaiak hőse mégsem ő, hanem Mike Maignan volt. A francia kapus ugyanis több elképesztő bravúrt is bemutatott a meccsen, a 96. percben például fejjel védte Mandragora közeli zicserét. A meccs krónikájához tartozik még, hogy Stefano Pioli, a Milán edzője a 83. percben becserélte a Rossoneri ifi csapatának csatárát, Francesco Camardát, aki ezzel 15 évesen és 260 naposan minden idők legfiatalabb játékosa lett, aki pályára lépett a szériában. A támadó szülei természetesen a helyszínen tekintették meg a mérkőzést, a büszke apuka pedig mosolyogva, az anyuka pedig sírva nézte végig, amint csemetéjük pályára lép a San Siroban. A forduló rangadóját Torinóban rendezték, ahol a Juventus és az Inter 1-1-es döntetlenre végzett egymással a Derby d'Italián. A találkozó első félideje kifejezetten élvezetes volt, és ekkor született meg a meccs mindkét gólja is. A torinóiak részéről Dusan Vlahovic, az Inter részéről pedig az a Lautaro Martinez volt eredményes 1-1 szép akció után, akinek ez már a 27. bajnoki gólja volt 2023-ban, márpedig ennél több alkalommal 2000 óta csak két játékos, Christian Vieri és Diego Milito tudott betalálni egy naptári éven belül a szériában, az Inter mezében. A nagy csapatok közül az AS Roma is győzni tudott a hétvégén, mégpedig odahaza az Udinese ellen 3-1-re, így a farkasok már az 5. helyen állnak a tabellán, ami továbbra is az immár 32 pontos Inter vezet, 2 ponttal megelőzve a 2. Juventust. Rögtön egy szuperrangadóval vette kezdetét szombaton a Premier League 13. fordulója, hiszen az első helyen álló Manchester City a 2. helyezett Liverpoolt fogadta, és a találkozó végül igazságosnak mondható 1-1-es eredménnyel zárult. A mérkőzés első gólját a City lőtte, mégpedig Erling Haaland révén, aki a 27. percben volt eredményes, megszerezve ezzel a 48. meccsén az 50. találatát az angol élvonalban, ami új rekordnak számít. Ilyen gyorsan ugyanis egyetlen játékosnak sem sikerült elérnie a 150 találatos álomhatárt a Premier League-ben. A korábbi rekordot egyébként Andy Cole tartotta, akinek 65 találkozó kellett az 50 PL gól eléréséhez. A pult találata pedig Trent Alexander-Arnold nevéhez fűződik, aki a 80. percben egy gyönyörű lapos lövéssel vette be a City kapuját, véget vetve ezzel a manchesteriek 23 hazai meccs óta tartó győzelmi sorozatának. Szoboszlai egyébként ezúttal is kezdő volt a vörösöknél, ám Jürgen Klopp némi meglepetésre már a 73. percben lecserélte őt, pedig Dominik teljesítményére ezen a meccsen sem lehetett panasz. És bár a rangadón végig sportszerű játék folyt a pályán, így sem múlt el balhé nélkül a találkozó. A lefújás után ugyanis a Manchester City edzője Pep Guardiola kis hián őre ment a Liverpool támadójával, Darwin Núñezzel, miután a dél-amerikai csatár valamit odaszólt neki a készfogásuk közben, és végül Jürgen Kloppnak kellett közbeavatkoznia, hogy ne fajuljanak el a dolgok. Guardiolától természetesen megkérdezték az újságírók a meccs utáni sajtótájékoztatón, hogy mi történt közte és az uruguayi csatár között, de erre a spanyol mester csak annyit válaszolt, hogy semmi komoly.
A szombati játéknap legnagyobb meglepetését a Newcastle United szolgáltatta, amely kiütéses 4-1-es győzelmet aratott hazai pályán a Chelsea ellen, amely Reece James kiállítása miatt emberhátrányban fejezte be a meccset. Ugyanakkor a találkozó legszebb gólja a londoniakat erősítő Raheem Sterling nevéhez fűződik, aki a 23. percben ezzel a parádésan elcsavart szabadrúgással vette be a szarkák kapuját, akik egyébként ezt megelőzően legutóbb augusztus 27-én kaptak gólt a St. James Parkban. Szombaton lépett pályára az Arsenal is, amely a Brentford otthonában vendégeskedett és győzött egy utolsó előtti percben szerzett gólnak köszönhetően 1-0-ra. A londoniak 3 pontot érő találatát a 79. minutumban csereként beállt, és az elmúlt időszakban rengeteg kritikát kapó Kai Havertz jegyezte, aki egy közeli fejessel volt eredményes, ezzel a találattal pedig a német támadó az élre lőtte az ágyúsokat. Oda, ahol 4 fordulóval ezelőtt még a Tottenham Hotspur foglalt helyet, ám a sarkantyúsok azóta mindhárom meccsüket, köztük a tegnapi Aston Villa elleni találkozójukat is elveszítették, amelyen úgy szenvedtek 2-1-es vereséget, hogy ők szerezték a mérkőzés első gólját. Ráadásul az Unai Emery által irányított Birminghami gárda ezzel a sikerrel meg is előzte a tabellán a Spurst, és fellépett a tabella 4. helyére. És ha mindez nem lenne még elég, a Manchester United is ott liheg már az 5. helyre visszacsúszó Tottenham sarkában, köszönhetően annak, hogy vasárnap este nagyon sima 3-0-ás győzelmet aratott az Everton otthonában. Ez a találkozó pedig minden kétséget kizáróan Alejandro Garnacho zsenialitása miatt marad emlékezetes. A fiatal argentin támadó ugyanis a 3. percben egy egészen fantasztikus ollózós mozdulattal vette be az Everton kapuját, amiért aligha nem már most oda lehetne adni neki az év legszebb góljáért járó Puskás díjat. A tabellát tehát immár a 30 pontos Arsenal vezeti, egy ponttal megelőzve a Manchester City-t, illetve kettővel az egyaránt 28-28 egységgel rendelkező Liverpool-Aston Villa kettőst. Újabb értékes pontokat hullajtott el a címvédő FC Barcelona, miután a katalán csapat erejéből csak egy 1-1-es döntetlenre futott a Rayo Vallecano otthonában a La Liga 14. fordulójának szombati játéknapján. A mérkőzésen a nemrég súlyos sérülés szenvedett Gavi nevével és a neki címzett bátorító szavakkal ellátott mezben pályára lépő gránátvöröskékek az első félidőben nagyon gyenge produktummal rukkoltak elő, amit a hazai együttes Unai López révén jól meg is büntetett. A 28 éves középpályás ugyanis a 39. percben jó 25 méterről valami irgalmatlanul nagy gólt ragasztott Marc-André ter Stegen kapujának jobb oldalába. Ugyanakkor egyes vélemények szerint a gólt érvénytelenítenie kellett volna a játékvezetőnek, mivel a Rayo egyik lesen tartózkodó játékosa zavarhatta a kilátásban a német kapust. Ez azonban nem történt meg, a gólt a VAR is helyben hagyta, így a félidőben egy gólos hazai vezetéssel vonulhattak pihenőre a csapatok. De nem ez volt az egyetlen vitatott bírói ítélet a meccsen, mert hogy a barszások szerint a játékvezető 2 egyértelmű 11-est is elfelejtett nekik megadni. Előbb akkor, amikor Robert Lewandowski-t a nyakánál fogva rántotta le az ellenfél egyik játékosa a 16-oson belül, majd akkor, amikor a 93. percben immár 1-1-es állásnál Fermín López indítása után Rafinhát az 5-ös előtt lábon rúgták. Ez utóbbiért a katalánok edzője Xavi szerint is 11-es járt volna nekik. Mindenről a találkozó utáni nyilatkozatában beszélt a tréner, aki viszont azt is hozzátette, hogy a pontvesztésüket nem ez okozta, hanem az, hogy az első félidőben gyengén játszottak. Az ilyen meccseket hoznunk kell, ha meg akarjuk nyerni a La Ligát. Önkritikusnak kell lennünk és fejlődnünk kell, de egyelőre hiányzik belőlünk az a képesség, hogy minden meccsen az elejétől a végéig úgy és olyan motiváltan játszunk, ahogy tettük most a második félidőben. Ugyanakkor, ha címeket akarunk nyerni, akkor erre képesnek kell lennünk, jelentette ki a 43 esztendős szakember. Szombaton lépett pályára az Atletico Madrid is, amely egy 64. perces Antoine Griezmann fejes gólnak köszönhetően hozta a kötelezőt, és győzte le 1-0-ra hazai pályán a Mallorcát. A világbajnok francia támadónak ez volt a 170. gólja a madridiak mezében, és már csak 3 találatra van szüksége ahhoz, hogy beírja az Atletico Madrid jelenlegi gólrekorderét, a legendás Luis Aragonest. Nyerte a vasárnap pályára lépő másik madridi sztárcsapat a Real is, amely a sok hiányzó ellenére is magabiztos 3-0-ás győzelmet aratott a Cádiz otthonában. A királyaknál többek közt a sérült Vinicius és a bélrendszeri problémákkal küzdő Brahim Diaz sem volt bevethető a meccsen, ott volt viszont a madridiak kezdőjében a csodálatosan játszó Rodrigo, aki 2 gyönyörű gólt is szerzett a mérkőzésen, az egyiket az első, a másodikat pedig a második félidőben. A 3. Real gól pedig a sérüléséből immár teljesen felépülő Jude Bellingham nevéhez fűződik, aki ezzel klubrekorder lett, hiszen soha egyetlen játékos, még Cristiano Ronaldo és Alfredo Di Stefano sem szerzett annyi, szám szerint 14 gólt a Real Madrid mezében lejátszott első 15 tétmeccsén, mint ő.
A forduló kapcsán mindenképpen említést érdemel még a vasárnapi Real Sociedad Sevilla találkozó is, amely 2-1-es hazai győzelemmel és 2 Sevilla piros lappal zárult. Ezek közül az egyiket Sergio Ramos kapta, akinek azért villant a piros, mert brutálisan nyújtott lábbal rácsúszott az ellenfél egyik játékosának a lábára. Ez volt egyébként a veterán védő pályafutásának 29. kiállítása, amivel ő számít a 21. század legtöbb piros lapját begyűjtő játékosának. Ami pedig a tabellát illeti, azt immár újfent a 35 pontos Real Madrid vezeti. Ez azonban változhat, ha a mögötte lévő 34 egységgel rendelkező Girona ma este nyerni tud az Athletic Bilbao ellen, hiszen ebben az esetben a két csapat helyet cserél egymással. A harmadik helyet pedig az Atletico Madrid, míg a negyediket az FC Barcelona foglalja el, és ennek a két csapatnak egyaránt 4 pontos a lemaradása a jelenlegi éllovassal szemben. Ezzel pedig az összeállításunk végéhez érkeztünk. Írjátok meg a véleményeteket az elhangzott hírekkel kapcsolatban a videó alatt kommentben. Ha pedig tetszett az összeállítás, akkor nyomjatok rá egy lájkot, és ha eddig még nem tettétek volna, akkor iratkozzatok fel a csatornánkra.